Jó dolog vidítani az embereket. Folyton azt olvassa az ember, hogy mindenkinek minden baja van, rossz a közhangulat, nem szeretik egymást az emberek, mindenféle kínlódás megy, ne várják már azt tőlünk, hogy mi is itt nyígjunk a műsorokban. Valakinek erre van szüksége a napra. Hogy ne vessen azon, hogy mennyire hülyék ezek, vagy valami ilyesmi. A média világában ma a látványos, gyors karrierek korát éljük, de azért vannak olyan kivételek, amelyek és akik épp a kitartással és a szenvedélyesen végzett munkával írnak új fejezetet a hazai tartalomgyártás történetébe. Nem igazán akartak felnőni, és a játékokkal való üzletszerű foglalkozás amolyan ürügy volt a munka féléhez? Mind a ketten nagyon szerettünk mindig játszani, és mondom, véletlenül csúsztunk rá igazából erre. A debreceni székhelyű The VR csapata 12 év alatt például eljutott oda, hogy saját területén igen kis létszáma ellenére egyfajta médiabirodalommá vált. A Force magazin 2025-ben immár harmadszor állította össze a legértékesebb magyar influencerek listáját, és harmadszor is a The VR csapata végzett az élen. 2014 tavaszán ott már elkezdtünk csinálni egy-két ilyen nagyon humoros videót is, tehát már szándékosan humoros videót is, és ott akkor egy óriási növekedés volt a nézettségbe. Tartalmaik széles köre messze túlnőtt a kezdeti videójátékokon, élő reggeli műsoruk, a Happy Hour, népszerű podcastjaik, tech videóik, TikTokos minőségtesztjeik és humoros szóvic párbajaik. Nem szabad nevetni! Nektek se! Számos platformon 1 milliárdnál is több elérést hoztak nekik az elmúlt 12 évben. És például a McDonald's-el történt együttműködésüknek köszönhetően saját menüvel, saját dizájnos dobozzal, csúcsminőségű reklámszpottal és nyereményjátékkal országos reklámkampány főszereplői is voltak. Hát ez őrület volt, hát hihetetlen, hát micsoda, nem hittük, hogy ilyen van, meg lehetséges, meg voltunk veszve. Nagyon örültünk hogy neki. Ilyen van. Cégük a VR Media Tech a legfrissebb adatok szerint tavaly 464,5 millió forintos árbevétellel és 210 millió forintos adózott nyereséggel zárt, ahol a bevételek 45%-a YouTube-ból, 30%-a a saját termékeik webshopjából, 15%-a a Twitch-ből, 10%-a pedig szponzori együttműködésekből származik. Nem gondoltam volna én, hogy ez valaha létrejön, hogy egyszer új kocsit veszünk. Na igen. Tehát ez soha. Tehát az életben. A családom, ahogy felnőttem, nem is ismertem olyanokat, akik újonnan vettek autót. A két alapító Fábián István, vagy ott sokan ismerik Pisti, és Komzsik János, Jani, az elmúlt évtizedben kizárólag saját erőből, önképzéssel, önfejlesztéssel alakították ki saját tartalomgyártói és vállalkozói karakterüket. Ma kettőjüket, a The VR két arcát hívtam meg ide, hogy meséljenek pályafutásukról, irányváltásaikról, sikereikről, és arról, hogy még mi jöhet mindezek után. Jani hozzá a változásokat a csatornán, én meg nehezen beletörődök. Tulajdonképpen milyen sikerlista érés választotta önöket a Force magazin immár harmadszor? Valahogy úgy kell ezt értelmezni, hogy kik azok, akik a legjobban tudják megmozgatni a közönségüket. Nekünk nagyon-nagyon régóta nagyon aktív a közönségünk, tehát szeretnek részt venni dolgokban, tenni dolgokban, stb. Ugye mindenki próbálja megfogni, hogy ki az, aki a legtöbb pénzt keres, most az, vagy akit a legdrágábban lehet eladni, most ez az. Nem tudom, én nem találtam meg erre egy konkrét választ. Talán az lehet a kulcs, hogy a legjobban tudjuk megmozgatni a közönségünket. A Friderikus podcastet valamilyen szinten legalább kicsit ismerik? Persze. Mert itt ugye az a szokás, akkor mondanom sem kell, hogy bemutatjuk a vendégeinket egy viszonylag rövid, időnként hosszabb, kivonatolt életrajz formájában, ez következne most. Azon kevesek kedvéért, akik nem tudják, hogy ki a VR, tehát természetesen szerintem minden néző kívülről tudja, viszont az életrajzi adataik nem annyira nyilvánosak, hogy azt tudni lehetne. Szóval Fábián István, azaz Pisti engedelmével. A romániai Bihar megyében, Éles városában született 1988-ban, 36 éves. A család István 1 éves korában áttelepült Magyarországra. Apja vegyészmérnök, anyja a biztosítási szakmában dolgozik. 5 évvel fiatalabb húga jogász. Fábián István 2006-ban a Debreceni Református Kollégium gimnáziumában érettségizett, a Debreceni Egyetem természettudományi karán vegyész szakra 1 évet, a gazdaságtudományi kar kereskedelmi és marketing szakára 2 évet járt, de egyiket sem fejezte be. Tanulmányai mellett már a kereskedelemben dolgozott, promóteri munkakörben, majd elektronikai cikkek értékesítőjeként, később menedzser lett az IT Servicesnél, illetve a British Telecomnál.
A 12 éve alapított VR állandó műsorvezetője, de egyben a cég ügyvezetője is. Angolul felsőfokon beszél, felesége háztartásbeli, kislánya 5 éves. Stim. Már csak azért is, mert hozzá az adatokat ugye öntől kaptam. Így van. Komzsik János, azaz Jani, 33 éves, 1991-ben született Debrecenben, szülei fodrászok, a debreceni Megvárt András gépipari és informatikai szakközépiskolában érettségizett és szerzett informatikai szakképesítést. A középiskola elvégzése után a Debrecen Egyetem mérnök informatikus szakára járt, de az utolsó tanévet már nem kezdte el, mert a VR lekötötte minden idejét és energiáját. Középiskolás éveiben apja üzletében segített, közben blogolt is, majd egy debreceni Apple boltban volt eladó. Szabadúszó grafikusként is dolgozott, felhasználói felületeket tervezett, jelenleg a VR állandó képernyős és produkciós menedzsere, de mert a VR kis cég, sok minden mással is kell foglalkoznia. Angolul jól beszél, felesége szintén a VR-nál dolgozik, grafikus, és ő felel a webshop üzemeltetésért és a cégben. Így igaz. Ha minden adat stimmel, akkor mindjárt belekezdünk az érdemi beszélgetésbe, de előtte támogatóink még 15 másodpercben bejelentkeznek. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. Mozizni nélküled? Na még mit nem? Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. Ma Debrecenben működő VR csapat 2 képernyős arcával, Fábián Istvánnal, vagy hogy nézők ismerhetik őt, Pistivel, és Komzsik Jánossal, közismertebben Janival beszélgetek, ugyanis 2025-ben már harmadszor a The VR csapata lett a Forbes magazin által összeállított legértékesebb magyar influencerek listájának győztese. Azt jól tudom, ugye, ahogy utána néztem az életrajzuknak, hogy alig 20 évesen játékokkal kezdték el pályafutásokat a nyilvánosságban. Igen, bár ez egy kicsit kacifántosan indult, ez a játékos dolog, mert olyat próbáltunk kitalálni, ez nagy hiba, amit nem csinál senki. És akkor abban a fél évben jelentették be a VR headsetek egy ilyen, nem is tudom, új forradalmát. Ugye ez a fajta... Ja, ez a VR szemüveg, Így van. amikor a képzelt Onnan a valóságba nevünk, lépek ugye? bele. Onnan a név, ahogy Igen. mondja. Vettünk egy ilyet közösen, és elkezdtünk kifejezetten VR híreket írni a saját tech blogunkra. És a probléma ott lett, hogy ez egy olyan élmény, ez a virtuális valóság, hogy ezt most hogy írja le Sándor? Nagyon jó. Vagy Igen. olyan, mint az élet. Vagy hogy, de benne voltunk abban, hogy mit csináljunk. Nehéz átadni ezt írásba. Így van, és pont gondoltuk, hogy csinálunk videókat, és hogy milyen jó ez a gameplay formátum, mert ugye hát látszunk is, meg látszik a játék is, és akkor így, ahogy a fejünk elmozdul a kép, hogy végre megértik az emberek, miről van szó. És képzelj el, hogy ebbe az időszakban ez annyira rossz volt ez a technológia, tehát alacsony felbontású, hibákkal teli, stb., hogy a legtöbb programozó sötét és rendkívül intenzív ilyen horror élményeket tervezett erre a headsetre, mert ugye nem látszott a sötéttől milyen rossz, és ugye az ember, hogy mondjam, lekötötte azt, hogy fél. Nem az volt elfoglalva, hogy milyen rossz. És Mert ezek a történetek egyébként rövid, ilyen 5 rövid, de perces, miről meg szóló ilyen, történetek? Sétál egy labirintusban, és megijeszti valami csúnya. Sziasztok, ez itt újra a VR. Ma visszatérünk kicsit a gyökerekhez, és sok kívánságára vagy kérésére megint egy horror játékkal fog játszani, egész pontosan egy jó kis indie horror demóval, ráadásul Oculus Rift-tel. A játék neve The Doors of Silence, fogalmunk sincs, hogy milyen a játék. Mi? Riadó van. És most vissza kell menni. Ha? Hello? Az ilyen ember? Jó, Ott vagyunk Ilyesmi. a játékban, ugye, és ugye meg tudja mutatni, miről szól ez az egész technológia. És mint kiderült utólag, én rettentően félek ezektől. És ugye az összes ilyen Valójában fél az ilyenektől? hát ez kíváncsi lennék, ha kipróbálná, borzasztó ijesztő. Ja, mert hogy így azért Ez a egy virtuális klausztrofób valóságot érzés. ide nyomni Hang, az ember kép, igen, pont. agyába, ez azért más élmény, mintha csak az ember a tévében látja. Pont. Olyan, Pontosan mint így hogyha van. bent lenne Így ebben a van. virtuális térben. És hát ugye az lett az egészből, hogy ugye hát iszonyatosan röhögtek az emberek, mert hát Azon, hogy ön mennyire fél? igen, mert ugye ezt ugye rendkívül obszén dolgok követték, meg kiabálás, nagyon hangos, és hát az az igazság, hogy egy 2-3-4 ilyen után rájöttünk, hogy amúgy nem kell nekünk ezzel a tech bohóckodással foglalkozni, legalábbis most, mert ez úgy néz ki, jobban tetszik az embereknek. Az, hogy játékokkal kezdtek el foglalkozni, ez azt jelenti, legalábbis mondjuk az én olvasatomban, hogy nem igazán akartak felnőni, és a játékokkal való üzletszerű foglalkozás amolyan ürügy volt a munkaféléhez? Mind a ketten nagyon szerettünk mindig játszani, és mondom, véletlenül csúsztunk rá.
igazából erre, hogy ez a dolog, amivel foglalkoztunk, közvetlen kötődött a videójátékokhoz. Igen, nem akartunk a játékokkal foglalkozni egyáltalán. És ez egy olyan balkanyar volt, ami így egyszerűen befordultunk ebbe az utcába, amiben azóta is vagyunk. Akkor voltak éppen ez nem is volt más, mint egyfajta szórakozás? Annak indult abszolút, csak egy idő után egy kicsit túlnőtt rajtunk, viszonylag hamar. Itt abból a szempontból, hogy ugye elkezdtünk tartalmat csinálni, sokat. Rendszert vittünk bele, milyen gyakran vannak videók, mivel foglalkozunk, elkezdtünk más dolgokkal is foglalkozni, nem csak a virtuális valósággal, hanem a hagyományos játékokkal is. És így bővült minden, és ugye jött, tehát egyre erősebb volt ez a nyomás, ami szerintem az egyetlen töréspont volt, hogy most akkor hagyjuk abba a munkát, vagy Igen. ne. Igen, ezt akarom éppen kérdezni, hogy hogyan találtak egymásra? Hát igen, ez... Ő a szóvivő, mindig ránéz Jani, és akkor el is kezdi Pisti. Mondd csak nyugodtan. Én csak mondom neki, csak rá kell nézni, és mondja. Ismertük akkor egymást. Ismertük már egymást, tudtam, hogy csinál ilyen blogokat, meg hasonlók, meg beszélgettünk a technológiáról egy párszor, amikor bejött a boltba, és az volt a lényeg, hogy szükség volt egy másik diák munkásra, és egyből feljött nyilván Jani, mert tudtuk, hogy otthon van benne, nem kell azzal időt tölteni, hogy most itt megmutogatni neki, hogy milyen erre hány méter, és így kézenfekvő volt. És így kollégák lettek, és a munka során eltöltött időben jönnek rá arra, hogy nagyon egyfelé húz az érdeklődésük? Pontosan. Igen. Rengeteget beszéltünk Sok időnk volt beszélgetni az üzletben, ugye, és hosszú ideig vannak nyitva ezek a boltok, ugye ezekben a bevásárlóközpontokban, volt időnk beszélgetni, kiderült, hogy van közös érdeklődési kör, és ugye hát elkezdődött ez a de jó lenne, ha ez, meg az, meg amaz. És elején csak összejártak viározni egy kicsit? Közösen ugye befektettünk erre a headsetre, és hát az úgy nézett ki, hogy ugye mi ezt már azért vettük, hogy ebből majd cikkek születnek, hogy akkoriban az volt, hogy hétvégén egy nap ugye átmentem Janihoz, és akkor eltöltöttünk ugye néhány órát, akkor vettünk fel mindent, és akkor hét közben meg feldolgozásra került éppen ami. Így van, tehát szombatonként jött Pisti, Igen. mindig És hozzám, és akkor egész nap vettünk fel videókat. De az mikor érik meg önökben, hogy ebből tényleg lehet több? 2014 tavaszán ott már elkezdtünk csinálni egy-két ilyen nagyon humoros videót is, tehát már szándékosan humoros videót is, és ott akkor egy óriási növekedés volt a nézettségbe. Tehát ezt úgy képzelje el, hogy szerintem mit tudom én, egy pár ezeres feliratkozó számból, hogy akkor mentünk egy 30 000-re, Hát, meg még tovább. Akkoriban az rengeteg volt. Az rengetegnek számított, és akkor így ültünk, hogy hát akkor most itt ez hagyni semmiképp se szabad ezt a dolgot, és ez nagyon gyorsan történt. De igazából is az, hogy gyorsan dinamikus volt, folyamatosan nőtt, ilyen elképesztő méretekben. Nem nagyon volt időnk megállni, gondolkodni, hogy most akkor mit csináljunk. Csináltuk, amit kellett. De jól értelmezem, tudatosság nem sok volt önökben, hanem inkább csak egyik lépcsőfokról a másikra lépdeltek, vagy nem? Ebben az időszakban szerintem Lépdeltünk, igen. A tartalomban viszont volt tudatosság. Volt. A változásban, meg a változtatásokban. Milyen értelemben? Tehát, hogy amikor láttuk azt, hogy ezek a nagyon-nagyon vicces videók, azok, amik felkeltik az emberek érdeklődését, például voltak akkoriban ezek a rage gémek, amik arról szóltak, hogy úgy képzelj el, Sándor, mint a Super Mario-t. Az a lényeg, hogy olyan játékokat csináltak szándékosan a fejlesztők, hogy teljesen tönkretegye az ember idegrendszerét. Tehát ilyen nagyon nehéz pályák voltak, és akkor ezekkel játszott Pisti, és hát úgy reagált ezekre a dolgokra, hogy nagyon tetszett az játszani ember. most Sándor ebben a műsorban azokat a videókat, nem tudná. Te mi ez ilyen elbaszott szarrész, baszki, azt hittem, hogy csak átom, az csá. Kurva zsírcucc. Baszd, mit kibaszott, bro! Úgy nyomom, érted? És most hova ugorjak, hogy ne halljak meg? Ne mondd meg! Rá vagy túl? A nagyra. A nagyra? Ne ugorjak túl? Jó. Mi van ez? Semmi. Hallod? Nem ez gyerekeket, Mario? Én bazd meg, de jó. Hát de én csodálkozom is. Ugye minden tartalmunk ugye 18 pluszos, el kell fogadni ezeket a dolgokat, és én nagyon meg szoktam lepődni azon, amikor jönnek ilyen gyerekkel, meg ilyenek, és én meg is szoktam kérdezni, mert én ilyen gonosz vagyok a szülőket, hogy mondom, biztos? Egyébként a párosukat mi hozta össze? Egyáltalán fölfedezték egymásban a hasonlóságot, vagy éppen a különbséget? Nagyon sok mindenhez, amire szükség volt ahhoz, hogy videókat készítsünk, én nem értettem, hanem Jani értett hozzá, és ugye ő foglalkozott ugye a feldolgozás résszel az elején 100%-ban. Ez igaz, igen. A háttérmunkák nagy részét inkább én, meg a többiek ugye a háttérben csinálják. Hát a vágást, a feltöltés, utómunka. Ezeket minden csinálja? Igen. Tehát miután leszáll a képernyőről, akkor utána elkezd vágni, meg föltölti az anyagokat? Általában igen. Attól függ, csak ugye most már többen vagyunk, nem csak én csinálom, de amúgy igen, nagy részt így néz ki. Én azért most az elmúlt szerintem 1-2 évben azért inkább a szerepléssel töltöm az időmet. Beleszeretett, ugye?
Úgy volt ez az egész, hogy a közönség nyilván ugye ahogy nőtt, és ahogy egyre jobban megszerettek minket, vagy egyre jobban szerették a tartalmainkat, és sokkal gyorsabban túlment elvárás szinten az ő oldalukon, mint hogy mi felnőttünk volna ehhez a feladathoz, és nem tanultuk ezt a szakmát semmilyen szinten, se technikai, se egyéb szinten, ezért nálunk a beleölt órák hozták meg az eredményt, nem a tehetség feltétlenül, bár biztos volt az is benne. És hogyan jellemeznék a kapcsolatukat, hogy ez baráti, munkatársi, vagy mondjuk üzlettársi kapcsolat? Talán egyik sem. Talán egyik sem? Igen. Ha nem, akkor mondjon egy negyediket. A felsoroltak közül egyik sem. Képzelj el, Sándor, azt, hogy mi külön-külön is tönkre tudjuk tenni például azt, amink van. Nem csak együtt. Ez egy olyan bizalmi kapcsolat, ami nem tudom, lehet, hogy inkább már ilyen családi kapcsolathoz hasonlítható, mert nem mindig nem mindig vagyunk összenőve, és itt... Hát ők szabad idejükben nem járnak össze. Még csak azt kéne, gondoljon már, nem egész szoktunk. nap ugye együtt ülünk. Nem szoktunk. Ritkán. Egymás társaságát szabad idejükben nem keresik. Az az egyetlen szabadságunk egész évben, a két ünnep között, és akkor hát... Hát mert hiányzik már. Igen, ez van. Egy ilyen szakmai maratonfutásban azért nyilván vannak konfliktusok, összezördülések, szakmai és mindenfajta emberi viták. Például hogyan kezelik ezeket? Hogyan kezelték ezeket? Az évek alatt annyira összenőttünk, nem tudok máshogy fogalmazni, hogy nagyon ritka az, amikor nem értünk egyet kardinális kérdésekben, inkább így fogalmazom. Most az, hogy a tartalmi dolgokban, hogy most Pistinek nagyon sokszor más meglátásai van, mint nekem, egész egyszerűen megvitatjuk és megbeszéljük. Nem ön az, aki többet enged? Nekem valahogy a képernyőn az derül ki, hogy Pisti az erőszakosabb, amúgy a maga meg a más. szelídebb, és akkor ráhagyja. Nekem ez így tűnik. Pisti, ezzel mindig nevetem, persze, Jani nagyon szelíd ember. Igen, nem? Azért nem így nézünk ki a magánéletben, egyáltalán nem. Jani is azért eléggé tud nagyon határozott lenni. De ilyenfajta összeződülésünk szerintem nem volt. Engem, nem tudom, soha nem vesztünk még így össze, tehát nem. Ilyen soha nem volt. 12 év alatt nem volt? Soha. Nem, de... 3-4 nap mosolyszünet? Várj egy kicsit, Sándor, elmondom, mi van. Hozzám érteni kell, és Jani szerintem már ért. Tehát az van, hogy tehát bennem rettentő sok frusztráció gyűlik fel a munka alatt, mert ugye én vagyok többet képernyőn. Biztos tudja, a közönség, hozzászólások, kritikák, stb. És velem nagyon sokszor előfordul az, hogy belőlem ez ki kell jöjjön. Hogy? Ki kell jöjjön ez a dolog. És hát persze vannak témák az adott nap. Időnként olyan fordulatszámon beszél, hogy nem értem. Azért tudom, kérdezek néha vissza. Én sem értem magam, ne haragudjon. És eljutok arra a pontra egy nap, hogy az éppen adott témába, akkor örjöngök azon. Ami éppen téma, akkor azzal kapcsolatban úgy örjöngök, mint egy állat, de nem arról szól az, hogy én meg vagyok bolondulva, hanem más dolgokról. És akkor ezt ilyenkor így majd elmúlik. Vannak nehéz napjai Pistinek, de ezt lehet kezelni. Én hozzászoktam ezt. Igen, teljesen. De ez nem arról szól, hogy amikor, mit tudom én, hevesebben magyarázok valamit, vagy most én bele akarok állni Janiba, hanem egyszerűen most elértem azt az ilyen 2-3 havonta lévő ilyen kis ciklusomat, amikor felgyűlik minden, és akkor olyankor egy kicsit így. És ilyenkor van szükség például moderátorra, közvetítőre kettejük között, vagy odáig nem megy el a dolog? Nem, de hogy most megbeszélünk mindent. Nem, én kijövök egy random livestreamből délután 5 órakor, egy órán keresztül mindenkinek az anyja, egyéb rokonai, amivel foglalkoznak, stb. És utána vége. Kettejük közül ki a makacsabb, és ki szokott inkább engedni? Nem tudom, én ezt ki hogy érzi. A tartalmi dolgokkal kapcsolatban úgy érzem, hogy én sokkal makacsabb vagyok, de végül mégis én engedek. Igen? Jani ezt ugyanígy éri meg? Mert megunom. Általában Jani szokta a változásokat hozni. És akkor azt mondja, hogy változtassunk a rendszeren, ne legyen minden nap mondjuk videójáték livestream, hanem szervezzük át a dolgokat. Én nyilván kötni fogom az elmet a karóhoz, amíg élek, vagy megpróbálom. Ő meg érvel. De egyszer eljön a pont. És egyszer eljön a pont, hogy megunom azt, hogy kötöm az ebet a karóhoz, meg már késő van. Jó, akkor... Egy nap hány felvételük van? Hát most mi számít felvételnek? Az élő műsorának számít? Az is, persze. Akkor sok. Tehát fixen 2. Fixen 2, az egyik 1 órás, a másik 3 kötően. Ez a reggeli mondjuk a happy hour. Az 1 óra. Az 1 óra délelőtt. A délutáni műsor, ami videójátékozás, az 3 vagy 4, attól függ, hogy milyen nap van. Van, hogy több. A 2 között meg, ahogy belefér. Na de akkor mikor pihennek, vagy egyáltalán hogy van az? Én például, lehet, hogy ez egy másik fajta munkamódszer, nekem mondjuk az a nap arról szól, amit éppen csinálok. Tehát ma önökkel beszélgetek, nem nagyon engedek más programot ebbe beiktatni, mert azt szoktam mondani, Anik, hogy eltúloznám a jelentőségét, nincs is egyébként ekkora, hogy akkor az ember agya már rááll arra, akivel majd beszélgetni fog este. És maguk ezt így tudják váltogatni, hogy 3-4 dolognak bele kell férni egy napba, 3-4 különböző műfajnak? Így van, és most
ezen változtatunk, kicsit abba az irányba, amit mondott. Hogy megpróbáljuk úgy átszervezni a napunkat, hogy ne egy, de 2 dologról szóljon csak mondjuk az adott nap. Ne 4-ről. Kicsit beszélgessünk Debrecenről, mert ugye kitartottak végig Debrecen mellett. Ott élnek, ugye ott működnek, üzletileg, piacilag és emberileg. Mennyire volt támogató Debrecen, vagy éppen esetleg visszatartó erő az induláskor? Nyilvánvalóan volt egy pont, amikor elgondolkoztunk rajta, hogy érdemes lenne. Volt egy időszakunk, amikor nagyon sok megbeszélésre jártunk Budapesten, ilyen partneri találkozókra, stb. És akkor azért kényelmetlen volt, de az nem tartott sokáig az a gondolatmenet. Hát az még nagyon 2015-16 körül igen. volt. Hogy esetleg feljönnének Pestre? Igen. Akkor gondolkoztunk ezen, mert annyira sokszor kellett üzleti megbeszélésekre jönnünk, különböző cégekkel, hogy már gondolkoztunk rajta, mert annyira hát kiesett egy csomó nap, igen. Ugye volt egy heti 2. Na de akkor mégis mi szól Debrecen mellett? Mi rántotta vissza mégis magukat? Én soha nem tudom, hogy konkrétan a városhoz kötődöm, vagy ahhoz, hogy mennyire ismerem. Meg az, hogy Hát meg a baráti köröm. Jó, igen. Tehát meg a baráti köröm, a családom, a város, hát akkori mérete, nem tudom, így valahogy nekem közvetlenebb volt, olyan megszokottabb, olyan nyugodtabb. Nem nagyon szeretem ezt a fajta őrületet, ami itt van Budapesten. Igen? Hát de Debrecen is egy inkább ilyen nagyvárosi jelleget. Most már igen. Igen, csak most már nem megyek sehova. Az mit jelent, hogy nem megy sehova? Otthon vagyok. Hát vagy a tévében ez a 2, illetve a Igen. A 2 között közlekedem, igen. De tényleg nem nagyon szoktam eljárkálni, és emiatt nem nagyon zavar most, hogy... Maga a város az, ami vonz. Tehát hogy nekem ez a tökéletes méretű város Debrecen, igen. Tehát már van ott nagyon sok minden, de mégis egy kisebb környezetben nekem ez az, ami vonzott. És Debrecen abban az értelemben megbecsüli önöket, hogy a város jó hírét, presztízsét nagyban növesztik, hiszen folyamatosan azért kiderül, hogy önök debreceni székhellyel működnek, és nem adták fel ezt az identitásukat. Erről kommunikáció Debrecen város részéről nem nagyon. Nem? Egyszer nem volt. Lett volna egy ilyen belvárosi program, ami egy ilyen fényjáték és kivetített dolgokból állt volna a belvárosban, ahol kivetítették volna azokat az embereket, akik ismertek Debrecenben. Igen, ez a város arcai. Valami ilyesmi, és oda meghívtak minket, ott el is készült, tehát végbe ment a fotózás, meg minden, csak végül nem tudom, mi történt. Elfogyott a lámpa. Nem tudom. De ez érdekes. Én azt hittem őszintén szólva, hogy tenyerükön hordozza a város önöket. Lehet, hogy egyébként itt tisztelik a munkásságunkat, de nem. Csak szótlanul. Szótlanul, igen. Valamikor rosszat mondtam. Nem tudom. Igen, volt olyan, amikor a városról rosszat mondtam? Nem, a vára ki tudja most már, hogy miről lehet rosszat mondani. Sándor, nem kell Debrecenről rosszat mondani, csak valami témáról, amiben nem egyezünk. Nem tudom. Visszatérve a kezdetekhez, előképek iránt érdeklődnék, hogy volt-e a kezdetben, az első néhány évben viszonyítási pont az önök életében, tehát akár tartalom, akár valamilyen platform, amihez képest megpróbálták önmagukat meghatározni, akár külföldi példa, hogy ilyenek akarunk lenni, vagy errefelé akarunk elmenni? Nyilván voltak inspirációink, nem tartalmilag, hanem formátum szinten, mert ugye mindig taposták az utat külföldön az új formátumokban, tehát hogy most akkor ez ott látszom, ott a videójáték, podcast, mikrofon, stb. Volt egy svéd fiatalember, aki a játékot nagyon magasra. Ugye ő volt, azt hiszem, ennek az éllovasa. Abszolút. Több 10 millió, vagy talán már 100 millió nézővel is? Rettenetes, mekkorára nőtt. Ez szerintem elvitathatatlan tőle, hogy ő volt az úttörő. Hogy hívták őt? PewDiePie. Egyébként Felix Schreiber. Azt hiszem, igen, Félix. Soha nem fogom tudni a vezeték. Egy darabig követtem, nem tudtam, hogy mi a jó ebben, én mindig ilyen, hogy mondjam, rezzenéstelenül néztem végig a játék, hogy különösebben nem érdekelt, hogy más játszik, és hogy jó hallani, hogy Sándor érdeklődik. Abszolút. De ez régen volt, azért ez régen volt. De én magát is néztem egyébként már kezdetben, amikor így játszott, magában pont a szókimondás tetszett. Tehát engem nem érdekelt a játék, hanem ahogy maga fél, ahogy izgul, ahogy nem tudom, én ezt kedveltem benne, mert a személyiség átjött. A Félixnél nem annyira, legalábbis nekem nem. Amúgy érdekes, de nekünk is sok időbe tett, mert rájöttünk, hogy az emberek nagy részét de ez érdekli, nem a videójáték maga. De akkoriban például, tehát nehéz volt azt mondani, hogy nem mindenki ugyanazt csinálja, mint ő, mert igazából Tehát ugye a formátum adott volt, amit csinált, és onnantól kezdve maradt a személyiség, mert a játékok ugyanazok voltak. Magyarországon voltak nyilván már akkor, ugye mi nem tudom, soha nem tudom, hogy második vagy harmadik generációs youtubereknek számítunk, vagy minek. Szerintem második. És akkoriban voltak nagy csatornák, amik már elérték. Például szerintem Szirmai Gergőről hallott. Hogyne. Ez a Hollywood hírügynökséget. Igen, Hollywood hírügynökség. Akkor ő már 100 000... Filmkritikákat csinál. Így van. Akkor ő már 100 000 feliratkozó fölött volt, és ez egy olyan szám volt, hogy ilyen elképesztő. Meg ugye Dancsó Péter. Például ő is a videomániájával. És akkor biztos emlékszik Napra kész vagyok el. Abszolút.
Egyébként tényleg. Azok a számok akkor úgy tűntek, hogy ezek teljes, tehát megvalósíthatatlan, elérhetetlen dolgok, megmászhatatlan hegyek ezek. De aztán viszonyítási pont volt, hogy kicsit arra felé akarunk menni? Vagy hozzájuk képest határozták meg magukat? Nem, mert annyira más volt a tartalom, amit mi csináltunk, hogy ők nem voltak előttünk, mint példa. Nem mint példa voltak előttünk, csak egyszerűen, hogy vajon sikerül-e olyan csak mindig elismertük az ő eredményeiket, hogy milyen nagyra vitték. Igen, és akkor ugye megvoltak ezek a távlatok, hogy hova rakjuk magunkat, mert ugye ők voltak a nagy youtuberek, és mindig láttuk szépen, hogy mi mekkorák vagyunk ahhoz képest. Honnan származnak a programok szerkesztéséhez, vágásához, világításához, vagy a szövegíráshoz szükséges szakismereteik? Ezeket mind autodidakta módon tanulták, esetleg voltak mestereik? A YouTube volt a mesterünk, onnan tanultunk mindent a YouTube-ról. Hogy hogyan mit? Néztük a videókat, hogy hogyan kell bevilágítani egy embert, hány lámpa kell hozzá, hogyan kell használni egy kamerát, mert egyébként nem értettünk hozzá egyáltalán. Az egész karrierünk elején mi telefonnal vettük fel a videókat. Egyáltalán nem értettünk a kamerákhoz, és mindenhez kellett valamilyen videó, és rengeteg tartalmat néztünk meg, és megtanultuk. Csak kell hozzá az a fajta elhivatottság, hogy az ember addig próbálkozik, amíg nem lesz jó. És volt például tudatos szereposztás kettejük között? Tehát, hogy ki mit képviseljen, vagy ez mind eleve adódott a karakter adottságából? Mivel mi nem játszunk meg karaktert, most ezt őszintén mondom, ezért nem tudatos ez a dolog. Ez így organikusan jött, és tudja, ez olyan, hogy én azt mondom, hogy nem volt benne tudatosság. Később nyilván lehet azért tenni erre egy-két lapáttal, mert ugye a dinamikát megszokták az emberek. De az elején nem volt. De az elején nem volt semmilyen. Például világ életében kisgyerekkorától maga ilyen nagy dumás volt? Igen. Világéletemben alacsony voltam nagyon, és soha nem én voltam ugye a dolgok középpontjában, úgyhogy valahogy tenni kellett ezért, hogy így legyen. Kisgyerekkorom óta minden szülő vagy gyerek azt tudta, hogy ő az ordibálós, aki mindig dumál, de komolyan, én ezt nem vettem sértésnek. Én meg a csendes kisrác voltam amúgy. Igen. Tényleg mindig. És mondjuk ez meg is marad, tehát bele-bele szól, de hagyja azért a Pistit úgy kibontakozni, hogy éppen akar. Mondjuk maga az a típus, akinek fölmutatom, nem tudom, ezt a kapcsolót, és erről is 1 órát tud beszélni. Igen. Ugye? Igen. Én Pistit úgy ismertem meg, hogy ő eladó volt, ugye a boltban. Hát amiket el tudott adni, bármit elad. Bárkinek. Ez most komolyan mondom. Ez elképesztő. Tehát valószínűleg abban is azért volt olyan tehetséges. Kicsit technikában egyébként olyan ez. Nem tudom, hogy ön mondjuk mennyire tudja ezt a párhuzamot így, mert ugye ön azért szakmabeli ebben, de tulajdonképpen minden műsorban el kell adni valamit. Vagy magamat, vagy egy műsort, vagy egy játékot, vagy egy tech terméket, tök mindegy, csak nem a szószoros értelmében. És akkor lehet igazán élvezettel és átéléssel beszélni róla, és hogy eléri az ember ezt a pontot, nem tudja abba hagyni. Majd szólnak, hogy mikor van vége, vagy nem tudom. Na! Istenem, milyen szép! Csodáljátok meg a másik oldalt is. Végigmegyünk a dizájnon, akármennyi időbe is kerül. A dizájn, látjátok, egyedül színben tér el egyébként a filmben használtaktól. Egyébként, hogyha kíváncsiak vagytok rá, sok videót lehet találni az interneten, hasonlóan fanatik elmebetegektől, mint például én, akik megcsinálták ugye különböző wearing és modelles technikákkal azt, hogy lefestették, megkoptatták minden, hogy pontosan olyan legyen, mint a filmben. Elég méretes dög. Ott látjátok a csőben ugye a felső részt, ahonnan ugye a normál lövedéket lövi ki, illetve az alsó gránátvető részt, aminek ugye ez a kis pump action része van, aminek külön elsütője van alul. Én mindenről szívesen beszélek, nagyon sokat. Mert félek attól, hogy egyszer olyan emberek közé kerülök, akiket semmi se érdekel. Hogy viseli ezt a felesége? Borzasztó fárasztó vagyok, én tudom. Tényleg? Rettentően fárasztó. Ritkán ülünk egyébként csöndben egymás mellett az autóban is. Az biztos. Soha nem is fárad el ebbe? Nem. Amúgy ez a hihetetlen nekem, hogy ő nem fárad el. Én úgy elfáradok egy hosszú beszélgetés után. Az előadói modort, vagy a hangnemet a tartalomfogyasztók, tehát a közönségük, követőik visszajelzései azért nem befolyásolták? Mert mintha az előbb egy fél mondatban azt említette volna, hogy arra azért rá kellett tenni, tehát az alapokra 1-2 lapáttal. Én magamon nem változtattam a közönség miatt. Nyilván eléggé megosztó ember vagyok, már csak amiatt, mert baromi hangos vagyok. Egyszer megkérdeztem a barátaimat, képzelj el, akikkel 20 éve vagyunk barátok. Nem is megkérdeztem őket, csak szóba jött ez, hogy támadtak minket pont éppen valamelyik oldalról, és mondta, hogy pedig én nem vagyok olyan megosztó ember, és így mindenki elkezdett röhögni. Mondom, mire gondoltok?
Hát tudod, te milyen kurva hangos vagy? Mondom, ezt én így nem gondoltam még, hogy, és már csak emiatt is, és így úgy vagyok vele, hogy aki szereti, amit csinálok, az szereti, aki meg nem. Tehát ezzel nem tudok tenni. A közönséget is megosztja, úgy tapasztalja? Igen. Azt meg. Abszolút meg. De hát ezt szerintem ön is tudja, hogy vannak, akik azért vannak ott, hogy igen, vannak ez a mazoista típusú néző. Abszolút, akik át akarják élni ezt a unszimpátiát, vagy nem tudom. Ilyenkor nem játszik rá, hogy azért is rátesz még egy lapáttal, hogy a megosztottsága még erőteljesebb legyen. Hát nem mondom el, hogy sose fordult még elő, mert rettentően tudom élvezni egyébként ezeket. Amikor provokál? Igen. Tehát nem az, amikor beszól valaki, azt nem élvezem. De amikor én kezdek provokálni másokat, az jó. Nem tudom, ez ilyen, főleg amikor érzem azt, hogy ebből így is jól fog kijönni. Na jó, de hát ez egy eszköz. 12 év alatt, hogy figyeltem, külsejükben is nagyon megváltoztak. Egyszer-kétszer, mikor kivillan az alkajra, mind a kettő az tele van ugye tetoválással, nem is kevéssel. Igen. Ebben volt ugyancsak tudatosság, vagy semmi? Nekem az esztétikája tetszik ennek az egésznek, és voltak dolgok, amik az életem részei voltak, amiket szívesen megörökítettem. Ezen a koromban videójátékos karakterek vannak a 90-es évek legelejéről, amikor még nyilván túl kicsi voltam, utólag játszottam ezekkel, amik olyan meghatározó élmények voltak, hogy én hiszek abba, hogy ha azok kimaradtak volna, akkor nekem nem lenne ez az egészhez közöm ma. A Balkarban hasonló karakterek vannak, csak azok nem videójátékos karakterek, hanem egyéb dolgokból fontos karakterek. Nem tudom, életéből? Nem az életemből, ezek is ilyen kitalált karakterek más médiumokból. Jani nagyon jól tudja, én ilyen nagyon nosztalgia ember vagyok. Kegyetlen karmokkal kapaszkodok a múltba. Úgy érzem, ha az nincs, akkor én nem vagyok. Olyan érzésem van, hogy Pisti nem is akkor született, amikor született, tehát hogy sokkal jobban képbe van az ilyen régi dolgokkal, a 80-as évekkel például. Apukám azért része volt annak az akkori szórakozásnak, amiben részt vettem, filmek, zenék, stb. Nyilván ez benne van. Meg mondom, nekem annyira intenzív volt a gyerekkoromban a tévé, a könyvek, a képregények, stb. Például a rajzfilmeknek ez a nyugati áradata, ez pont így a 1-2-3-4 ott indult meg, amikor én voltam 5-6 éves, és ránk nyitották a Cartoon Network, és a többit, a zenecsatornákat, stb. És úgy jöttünk a tévére, hogy jó Isten, tehát hogy valami szörnyű, és ugye mindenki más is, a felnőttek is, mert ugye ők is kimaradtak rettentő sok részéből, és nem tudom, rám ilyen nagyon nagy hatással volt ez. Szeret ebben nosztalgiázni, ebben az időszakban? Tehát most úgy képzelje el, hogy én képes vagyok arra, hogy mit tudom, meghallok egy régi főcímdalt, egy régi meséből, és olyan szellemi állapotba kerülök, hogy nem tudom, hogy... Fürgerúk a lábak, villanók és árnyak, hát hip-hop, jön vuk. Pont nem a vuk, de igen. És csak ez jutott az eszembe. Lehet példának ezt is mondani akár. Olyan állapotba kerülök, ami nem tudom eldönteni, hogy most egy nagyon szomorú érzés, vagy egy nagyon boldog érzés, nem tudom eldönteni. Utálom a nosztalgiát, meg nagyon szeretem is. Szerintem akkor maga sírós típus is, ugye? Igen. Könnyen meghatódik. Igen, tudok mondani egy filmlistát, amit így nem tudok elégszer, ugyanazt fog történni minden alkalommal. Elsírja magát a végén, hiába tudja, hogy miről szól, hogy zárul a film. Hogyne, 50-szer láttam, és ugyanazzal Tehát ugye most megnézzünk a YouTube-on a jelenetet, akkor is. Én nem vagyok ilyen nosztalgikus típus. Én nagyon szeretem az új dolgokat, és ez egy nagyon sok minden van, mert ez végigvonult a mi pályafutásunkon, és ez a mai napig tart, hogy Jani hozzá a változásokat a csatornán, én meg nehezen beletörődök. Még azt gondoltam, hogy ez nem így van. Erről jutott eszembe, hogy melyek voltak a legnagyobb melléfogásaik? Voltak. Tehát mi millió dologgal próbálkoztunk, és akkor valami felragadt a falon, valami nem. Volt egy időben például az Ezt nézd meg sorozatunk, én azt idehoznám, ott régi filmeket néztünk meg Pistivel, és azokról beszéltünk. Tehát az ő nosztalgiája egyébben. Igen, a nosztalgia. A 80-as évek és B-filmek, amiket mindenki látott, de nyilván egyik se egy kasszasiker. Ott azt láttuk, hogy az első pár rész az nagyon népszerű volt, és utána elvesztettük az érdeklődését az embereknek, szóval az például egy ilyen volt. Másik példa meg az, amikor mondjuk, mit tudom én, elkezdtünk egy időben vlogtartalmakat készíteni az életünkről, és hát ha hiszi, hanem rájöttünk, hogy egész nap az irodában vagyunk. És akkor nincs mit megérni? Külön el kellett menni csinálni valamit a videóként, és mondtuk, hogy ez nem volt a legjobb ötlet. És volt olyan, hogy Debrecenben ugye ott a nagy erdő, és úgy kimentünk sétálni. Hát akkor menjünk a nagy erdőre, sétáljunk egyet. És mert hogy egyszerűen, tehát ugye rájöttünk arra, hogy nincs mit vlogoljunk az életünkön, mert gyakorlatilag majdnem az egészet látják az emberek. Igen. 1 forintért adok egy jó ötletet. Truman Capote a kedvenc íróim egyike. Ha jól emlékszem,
akkor egy barátjával, olvastam nagyon régen, azt csinálta, hogy kiült New Yorkban különböző kávéházak teraszára, és semmi más nem csináltak, és ezt írta meg egyébként, mint az arra járó kelőket kommentálták. Mi lehet a foglalkozása? Sok pénze van, kevés? És nagyon izgalmas volt. Bár a személyiségjogokat nem tudom, hogy tudják majd elintézni, hogyha csak úgy kiülnek Debrecen különböző pontjaira, és aki arra jár, kell. Amúgy nagyon ötletes, de a személyiségi jogokkal most már tényleg lenne gond. Meg a nyilvános helyen videózás az mai napig nem meg egy olyan... egyébként kicsit, amit ön csinál is ilyen. Hogy? Hogy az utca emberével beszélget. Igen, tulajdonképpen igen. az ötlet volt alapvetően, hogy kitenni egy kanapét, és aki arra jár, de és nagyon jól működik. Hát igen, de azért azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon nagy a merítés. Tehát azért fölveszünk például a reptér történetéhez, ha azt látták, igen. Oda az több részben, talán 2 vagy 3 részben is ment le, azért fölvettünk 3-szor annyit, mert rengeteg, azok is jó történetek, amik kimaradnak, csak azok olyan típusosak. És mindegyikben kell, hogy legyen valami egyedi attól, hogy a néző aztán érdeklődést tanúsítson iránta. Szóval ott kell állni délelőtt 10-től minden este 7-ig, mint egy ilyen, nem tudom én, vámtiszt ott álltam, és fogadtam az érkezőket. A legjobbak mégiscsak valahogy ott kerülnek elő. Egy történet egy házaspárról, aki a fiát 1,5 éve korában elveszítette, és a történet gyönyörű másik oldala, hogy a talán kolumbiai feleség még mindig őrzi az anyós alapossal a kapcsolatot, és hozza ide karácsonyozni a 3 vagy 4 unokát. Szóval, és akkor kap az egész történet egy olyan megvilágítást, amitől mindenki számára egyszer csak szívhez szóló lesz. Szerintem nagyon jó az a tartalom egyébként. Igen. Meg nagyon-nagyon érdekes. Szerintem az, hogy az utcaemberét hallani, az mindig egy érdekes koncepció. Mi ez az örökös késztetés önökben? Tehát, hogy mindig vágynak valami újra, és ahogy látom, évente legalább 1, de lehet, hogy 2 ötletük is új életre kell, tehát magyarul kivirágzik. Mi azt látjuk, hogy azért tudunk működni még most is 12 év után, mert folyamatosan megújultunk. Hogyha ugyanazt csinálnánk, mint nem tudom, 7 évvel ezelőtt, akkor valószínűleg nem működne. Nem. De a közönség kiszolgálása a fontosabb szempont, vagy valamiféle belső igény, ami például rám jellemző, önmagam szórakoztatására is találok ki 1,5-2 évente új formátumot, mert elunom az előzőt. Egyébként szerintem is. Benne van mindkettő. Ez is, igen. Tehát magunk miatt is csináljuk ezt a dolgot, meg azt is látjuk, hogy milyen igények jönnek elő a közönségből. Csak vannak ilyen brainstormingok, amikor előadják, hogy kinek mi az ötlete, és akkor a többiek, a további 4 társuk is beleszól? Vagy csak ketten? Maximálisan nem. Beleszólnak. Van 2 ilyen nagy táblánk, ilyen filmsztallas tábla, tele van mindennel. A falon van fent. És azon mit vannak ötletek, van, ami 2 éve van, ott van, ami 2 hete. És az ötletek saját kútfőből jönnek, vagy látnak különböző dolgokat a világban, a hálón, az internet hálóján, ami aztán inspirálja önöket? Van ilyen is, olyan Van ilyen is, olyan is. Van egyértelműen olyan, ami ugye külföldről inspirál minket. A falviccmesélés. Az egy abszolút jól működő formátum külföldön, de olyan szinten nyelvhez kötött, hogy azt nem lehet leutánozni. Tehát nem lehet a vicceket... Meg személyiséghez kötött. Abszolút. Igen, így van. Tehát a formátumot szoktuk ellesni, nem a tartalmat. Tehát a formátum az, hogy 2 ember egymásnak favicceket mesél és kirögi el magát, azt külföldről hoztuk el. A vicceket nem tudjuk elhozni, mert nem működnek az angol faviccek magyarul. Persze. És hát fordítva se nagyon. Ha lehet rangsorolni a produkciókat, azt imádom a legjobban. Talán 3 volt idáig? 3. Mind a 3-at láttam, és remekül szórakozom rajta. De a közönség is, mert látom 1,8 millió, nagyon meg ilyenfajta nézettségek vannak. Szeretik nagyon, igen. Ugye? Pedig belefutottunk egy bakiba, hogy a 3. van egy olyan favicc, ami már volt. Az elsőben volt. És észre sem, mi se tudom. De ezt mondom. Igen. Remek. Pedig még végigment a vágási folyamaton is. És senki nem vette észre. És még akkor sem vette észre senki. És annak utána néztek-e, nem tudom, csak úgy eszembe jutott, hogy van-e olyan formai megoldás, vagy tartalmi elem bármilyen platformjukon, ami nemzetközi viszonylatban is megállná a helyét. Mert ugye csomó mindent nem vesznek át, hanem csomó minden saját kútfőből jön, ez kiderült. Amely nemzetközi viszonylatban is egyedülállónak számít. Például olyan ötletük van, mert angolul mind a ketten jól beszélnek, ez csak onnan jutott eszembe, tehát hogy esetleg a dolgot, mármint hogy a VR csatornát ki lehetne szélesíteni. Ez egyébként nagyon korán felmerült bennünk, még 2014-ben, és mi csináltunk egy csatornát, ami az angol. ahol angolul csináltunk tartalmat. Igen? Van olyan tech videónk, ami 2 nyelven készült. Van egy olyan videónk. Egy videót csináltunk, amit angolul is elkészítettünk,
és már akkor azt beszéltük Pistivel, hogy ez nem fog működni. Miért? Mert rengeteg plusz időbe telne. Nem tudunk, tehát így is annyi tartalmat csinálunk, meg akkor is annyi tartalmat csinálunk, amit időnk engedett, hogy teljesen, tehát mi nem akartuk azt, hogy akkor legalábbis, hogy kimaradjanak emberek tartalmakból, tehát nem azt akartuk, hogy valamilyen tartalmat csinálunk külföldre, valamilyet itthonra, hanem mindent akkor két nyelven, vagy semmit sem. Így álltunk hozzá. És ezért inkább semmit nem csinálunk két nyelven. Én azért nyomnám ezt, nem mintha közöm lenne hozzá, nem is tudom, hogy miért erőszakoskodom itt. Szóval, hogy mégiscsak akkor egy újabb kapun kilépnének, mégpedig azért nagyságrendekkel, hogy úgy mondjam, szélesebbre tárt kapun. Lehet, hogy ehhez már egy kicsit elfáradtunk. Igen? Szóval néha érzik annak a jeleit, hogy azért 12 év annyi energiát vett ki, hogy már egy ekkora lépést megtenni nincs elég erejük? Meg szerintem nagyon nehéz lenne a nulláról kezdenünk. Mert a külföldi piacon a nulláról kellene kezdeni. Egyébként most amiatt merült ez fel bennem, mert rengeteg ilyen mesterséges intelligenciás eszköz jelenik meg, amivel lehet a mi hangunkat megszólaltatni angolul. És én gondolkozom azon, hamarosan elérhető lesz a YouTube-on olyan lehetőség, hogy több hangsávot tud feltölteni az ember a videóhoz, és ki tudja választani, hogyha mondjuk egy külföldi néző megtalálja a videót, akkor kiválasztja az angol hangsávot, ahol magyarul fogunk beszélni. Én erre angol nagyon várok. ahol angolul fognak beszélni. Így van, de nem mi beszélünk angolul, hanem az AI fordít. Az AI lefordítja, és az önök hangját alkalmazza. Így van. Magyarul akkor nem kell egyebet tenniük, mint a magyar nyelvű tartalmaikat ilyen értelemben angolá változtatni. Igen, legalábbis ez így lehetőség. Ez egy lehetőség lesz a jövőben. Igen. Én erre nagyon várok. Tehát de nagyon akkor akár én is. Hogy tudom majd nyitni a tartalmamat? Pontosan. Hát hogy pontosan. Kinyitni? Ide kellett eljönnöm, hogy ezt megtudja. De és nagyon jól működik. Tehát vannak olyan szituációk, tehát engem például azért nehezen tud olvasni az AI sokszor, de mondjuk önt, aki azért egy sokkal, hogy is mondjam, egy szakmai borgánumban van, szerintem nagyon sokat nem kell javítgatni rajta. Amikor az első nagy szponzoraik bejelentkeztek, miként viszonyultak ehhez? Hát ez őrület volt, hát hihetetlen. Hát micsoda, nem hittük, hogy ilyen van, meg lehetséges. Meg voltunk veszve. Nagyon örültünk hogy neki. Ilyen van. Volt egy YouTube-os verseny, ahol igen, a mi tech csatornánk nyerte az első díjat, és az volt a nyeremény, hogy hát nem tudom, kaptunk valami kis díjat, illetve együtt dolgozhatunk az Extreme Digitállal. Ami már nincs is. Ami már nincs is egyébként, úgyhogy velük dolgoztunk együtt, az volt az első. Kaptunk kölcsön ilyen drónokat, amik itt a telefonnal lehetett irányítani, és akkor azokról csináltunk videót. És ezt természetesen akkor ingyen csináltuk. Persze, hogyne. Teljesen ingyen. Annyit tudok, hogy kiraktuk a videót erről a termékről, és elfogyott az összes. Na jó, de amikor mondjuk bejelentkezik egy ilyen világcég, mint a Coca-Cola, igen, vagy mondjuk a McDonald's, igen, hát azért az valamit visszaigazol. A Coca-Colát azt nem is hittük el. Nem, azt nem hittük most el. Tényleg összejöhet. Az tényleg összejöhet. Azok nagy dolgok voltak természetesen. Azt sem akartam elhinni, hogy egyáltalán ilyen YouTube bohócokkal foglalkoznak. Mert hogy arra sem nagyon volt akkor példa, ha visszaemlékszel rá még. Tehát lassan, tehát a nagymárkák, a nagyon nagy márkák, amik ilyen világmárkák, azok nagyon lassan merítettek ebbe az egész dologba itt Magyarországon. A Coca-Colának mi voltunk az első YouTube csatorna Magyarországon, akikkel együtt dolgoztak. Így van. A szponzoroknak bármely korszakukban engedtek befolyást a tartalmaikba? Nem. És ebből volt is problémánk. Volt olyan, akivel nem dolgozunk azóta. Volt olyan, hogy elkészült egy tartalom, és küldtek nekünk egy válasz e-mailt, hogy miket kellene kijavítani, hogy egy kicsit feljebb húzzuk az adott terméket, hogy jobb megítélése legyen, és mondtuk, hogy akkor köszönjük szépen. Tehát a szponzor elvárta, hogy azért valamelyest fényezzék a termékét, de önök erre nem voltak hajlandók. A tartalomba beleszólni, nem. Ez egy elvi dolog szerintem. Tehát ez egy elvi dolog, amit az ember ugye, szerintem ha egyszer felad magában, akkor onnantól már ez így el van engedve. És mikor készülnek? Mert például ön, aki ennyi időt tölt kamera előtt, hát nem is tudom elképzelni, azért arra reggeli műsorra készülni kell. Este 9-10 körül általában így elvonulok, egy kicsit összeszedem a gondolataimat, vannak jegyzeteim, millió jegyzetem, és folyamatosan leírok dolgokat bele. Szavakat, félmondatot, hasonlók, amiket így húzogatok ki a kalapból. Úgy szoktam neki indulni egy napnak, hogy van 3 dolog mondjuk, amiről szeretnék beszélni, beülünk, köszönünk a műsorban. Most a happy hour-ról beszélünk. Mi újság, és vagy a chatben, vagy Janitól elhangzik egy szó, ami eszembe jut 2 héttel ezelőtt, hogy felírtam, és kurva jó. És akkor azt.
És kuka az egész 3 dolog, amiről beszélni akartam aznap, hanem arról, hogy elkezdtek dumálni, és egyszer csak vége a műsornak. Mert azt megfigyeltem, nem is aktualitásokról beszélgetnek feltétlenül. Azok nem a legjobb műsorok, amikor nem aktualitásokról beszélünk, hanem olyan hétköznapi állandóságokról, amivel mindenki összerezeg. Milyen piacra járni. Milyen rossz dolog az, amikor, nem tudom, megbotlik az ember a papucs elejébe. Hogy rakja fel az ember a WC papírt? Így vagy úgy? Így vagy úgy. Így van. Szerintem én egy régi módi humort képviselek, ami már szerintem egy bizonyos kor alatt már egész más humoruk van az embereknek, és nem értékelik, de akik igen, azoknak beszokott találni. És akkor így, ez ilyen helyzetkomikumok vagy sztorik. Én azokat szeretem a legjobban. Tehát ezt úgy képzelje el, hogy ugye minden reggel van. Tehát, hogyha heti 1 lenne, akkor ez egy összeszedettebb műsor lenne. Tehát most minden reggel 1 órát dumálni, az egy olyan dolog, hogy beszélünk arról, ami éppen eszünkbe jut. És mennyire tudnak ellenállni például az algoritmus diktálta követelményeknek, magyarán tehát, hogy ne divatos témákkal foglalkozzanak, ami egyébként a YouTube algoritmusát növesztené? Én ezt folyamatosan figyelem. A trendeket, hogy mi megy éppen, tehát ezt megállás nélkül figyelem, és nagyon sokszor ez alapján dobok be ötletet mondjuk. És az is sokat segít, hogy ugye 2 új kollégánk 25 év körüli. Igen. És az már egy másik korszak. Fiatalok. Nekik vannak meglátásaik, amik már nekem nincsenek. Például. Én addig nyitott vagyok bármilyen tartalomra, amíg nem érzem úgy, hogy ez már nem arról, hogy derogál, olyan nincs, hanem hogy úgy érzem, hogy nagyon hiteltelen lennék benne. Azt nem szeretem. Most van egy új tartalmunk, nem olyan nagy szám, csak próbálkozunk vele, és ott például volt egy alapötlet, amit gyúrtunk utána tovább. Kifejezetten abból a szempontból, hogy lesz jó. Jó alatt nem azt értem, hogy nézik meg többen, hanem hogy lesz viccesebb, meg jobb. Ez szokott lenni a kiinduló pont, hogy mitől lesz szórakoztató. Mert szerintem anélkül nem működik tartalom. Nem tudom, látott tőlünk unboxing videót? Amikor kibontanak egy terméket, és van, amikor úgy tűnik legalábbis nekem, hogy nem biztos, hogy tudja, hogy az a termék miről szól, aztán abból egy teljesen értékelhető termékismertető lesz. A legdurvább és legnagyobb doboz eddig. De mi lehet benne, azt nem tudom. A Microsofttól kaptunk egy dobozt, csak rohadt nagy és rohadt nehéz. Azt mondja, törékeny, Jani. És mi van benne, egy hűtő? Tudod, mi van benne, Jani? Mi? A megdoboz. Vida XL.com. Reklám. What? Dummy. Rá van írva, hogy dummy, ne lehessen tudni, mi van benne. Tudod, hogy a Micro ezt csinálja? Jani, tudod, mi van benne? Ez az. Egy doboz. Ez fém. Itt egy kulcs. Mi az Isten? Úristen, azonnal gyere ide. Most még jelölt elmegy, szagolj bele. Érzed? Amivel a szivacsot beleragasztották. Ez a... Ez China! Daganatos betegség. Nagyon jó. Mindig szórakoztató, mindig vicces. Önmagában nem elég. Abszolút. Soha nem elég. Na de ez garancia az ön személye. Én tudom, hogy nagyon tudok dumálni, és tudom, hogy bármilyen hülyeséget meg tudok próbálni szórakoztatóvá tenni. De most vannak ennél hasznosabb tulajdonságok is szerintem, amivel egy ember rendelkezhet. Hát tartalomgyártó esetében semmiképpen sincs. Így van, csak ennek el kellett jönni ennek a pontnak, amikor én szembe találkoztam ezzel, és szerintem ez az a dolog, ami miatt a nézőknek én örökké hálás leszek, hogy hagyják, hogy ezt csináljam. Illetve felismertették önön magával ezt a képességét. Igaz. És az, hogy engedik nekem, hogy ilyen legyek, mert én ezt tudom csinálni. Csak ugye, mert enélkül nem sokra mennék azzal, hogy szeretek dumálni, bosszantanék embereket, körülbelül ennyi. De így, hogy ők engedik azt, hogy én ezt így csináljam, ezzel nagyon-nagyon-nagyon sokat csináltam, és sokat csiszolódott, és inkább szórakoztató lett, mint idegesítő. De ez csak miattuk van, hogy ez így alakult. És milyen nagy kihívást jelent az önök számára a kreativitást fenntartani a mindennapokban? Mert azért ez egy nagy dolog. Nagyon nehéz. Nagyon nehéz, mert az embernek nem mindig van jó napja, nem mindig ugyanúgy kattannak be a dolgok, de ugye, ha születik egy jó epizód, akkor onnantól kezdve ugye az a standard. Tehát az elvárás megvan, és emiatt nagyon nagy a feszültség, hogy mindig tudja nyújtani valamit az ember. Hogyan határoznák meg a The VR küldetését? Szerintem egyértelműen a szórakoztatás.
Én ezt látom. Tehát engem végtelenül boldogsággal tölt el azt, amikor olvasom a visszajelzéseket a nézőktől. Az eleve feltölt engem is, meg talán ez a küldetésünk, hogy szórakoztassuk az embereket, és mindig is ez volt. Ó, abszolút ez. Abszolút ez. Ha meg tudok nevettetni valakit valami baromsággal egy nap, az már egy pozitív pont. Az elején mi hogy is mondjam, egy ismeretterjesztő műsort akartunk csinálni mindenféle szempontból, egy ilyen komoly, ilyen tudományosabb jellegű műsort, és aztán alakult ki ez az egész a szórakoztatássá, és a mai napig a visszajelzések azonnal ezzel kapcsolatban érkeztek. Tele volt a tököm mai nappal, hazajöttem, bekapcsoltam ezt a hülye gyereket, ami horrorjátékkal játszott, bepisítem a rögéstől, jobb kedvem lett. De azért ezt csak nem írják, hogy hülye gyereket. De hogy tehát nagyon megválogatom a szavaimat ebben a műsorban. Ennél különbeket is írtak? Szerintem inkább különbeket írnak, de ezeket én soha, tehát ezeket a fajta visszajelzéseket én mindig élveztem, mert jó dolog vidítani az embereket. Folyton azt olvassa az ember, hogy mindenkinek minden baja van, rossz a közhangulat, nem szeretik egymást az emberek, mindenféle kínlódás megy, ne várják már azt tőlünk, hogy mi is itt nyígjunk a műsorokban. Valakinek erre van szüksége a napra. Hogy ne vessen azon, hogy mennyire hülyék ezek, vagy valami ilyesmi. Na akkor itt most tartunk egy nagyon rövid kis szünetet, támogatóink rövid 30 másodpercben bejelentkeznek, közben aztán már folytatjuk is. Lepd meg, aki fontos, egy közös Cinema City mozi élménnyel. Mert az együtt töltött pillanatok, a minőségi idő a legmaradandóbb emlék. Gree energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. Gree, az otthon nyugalma. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Folytatjuk a beszélgetést Pistivel, azaz Fábián Istvánnal és Janival, azaz Komcsik Jánossal, a The VR internetes csatorna két meghatározó képernyős arcával, abból az alkalomból, hogy az idén immár harmadszor ők lettek a legértékesebb hazai influencerek a Force magazin felmérése szerint. Beszéljünk most kicsit a közönségükről. Hogyan viszonyulnak a követőtáboruk méretéhez? Felelősség ez, vagy inkább motiváció? Motiváció mindenképpen, csak nagyon nehéz rájuk egyben gondolni, mert minden csatornának, meg minden tartalomnak van egy kis külön közönsége is. Tehát van egy maga, aki mindent néz, meg vannak külön. És ők mind más dolog miatt néznek minket, és más képük van rólunk. Ezt honnan tudják? Időnként felmérik őket? Találkozunk velük egyébként így napközben is az utcán hasonlók, mert az, hogy hajlamos az ember arra, hogy ugye alapvetésként kezeli, mint egy király, aki belép ugye itt az alatvalók közül, hogy mindenki tudja még azt, hogy hanyas a lábam, és ez egy baromság, és mindig ráébredek, hogy van, aki csak egy ilyen kis szeletét látja annak, amit itt 10 éve csinálunk, és fogalma sincs róla, hogy most mi nekünk amúgy vannak értelmes tartalmaink is, nem csak baromságok, stb. És emiatt nehéz őket így egyben kezelni. Összeadva az 5 csatornájuknak a feliratkozói számát, az 902 000. Nyilvánvalóan sok az átfedés, ezt mi is tudjuk, azért a magyar közönség nem olyan, tehát nem véges. Ez azt jelenti, hogy a felnőtt lakosságnak több mint 1/8 nézi önöket. Hát vagy legalábbis megfordult már nálunk, igen, az biztos. De azért egy ideje már mi nagyon koncentrálunk arra, hogy vigyázzunk a meglévő közönségünkre. Tehát mi szeretjük, hogyha ők jól érzik magukat. Sokszor nem, tehát az igazság, ha nagyon elnyúlnánk abba, hogy folyton új közönség után kapjunk, akkor idő után úgy éreznék magukat azok, akik régóta néznek minket, hogy ez már nem nekik szól. Ezt nem szeretnénk. Igen, de közben egyébként erre is szükség van. Mert a mi közönségünk is felnő, és megöregszik, és gyereke lesz, és nincs ideje nézni a tartalmainkat, és éppen ezért új nézőkre is szükségünk van folyamatosan, úgyhogy én azt mondom, hogy erre is szükség van, hogy népszerűbb tartalmakat csináljunk, amivel még több új embert elérünk. Vannak olyan visszajelzések, emlékezetes visszajelzések, amelyek különösen hatottak önökre? Talán most az elmúlt időszakban az nem is visszajelzés, de azt kezdtük érezni, hogy kezdünk háttérzaj lenni sok embernél. Tehát, hogy kezdünk úgy működni, hogy nem aktívan nézik a műsort, hanem úgy szólunk, mint a tévé a háttérben, amíg mosogat valaki, vagy hasonló, ami nem baj, csak szeretnénk visszakerülni egy kicsit oda, hogy az emberek elé. És hol van az őszintesség határa a közönségükkel? Tehát az, hogy mit engednek meg, akár annak a rovására is, hogy a közönség elpártol, vagy azt mondják, hogy minden esetben vállaljuk magunkat, és tessék szívesen a közönségnek alkalmazkodni ehhez. Az őszintesség szerintem iszonyú fontos.
szerintem semmit nem utálok jobban, mint azokat az embereket, akik hazudnak magukról. Szörnyű. Az interneten vagyunk mindenki erről úgyis. És ezektől a témáktól, amik nem tudom, ilyen nagyon gyújtópontok, azoktól én próbálok távol maradni. Párszor belekóstoltunk ilyen közéleti témákba, és ott éreztük ott azt, megégették magukat? Megégettük magunkat azért, mert akik azt akarták bele látni, amit, azok azt látták bele, és egyszerűen mindegy, mit mond az ember. Felcímkézik nagyon gyorsan. Akkor jól vettem észre, hogy ez egy tudatos tartózkodás a politikától? Mert úgy átnézve a műsoraikat, olyan, mintha hiába van egy reggeli műsoruk, nem lenne viszonyuk a napi politikához. A napi politikából tehát semmit nem engednek a programjaikba, és nagyon tudatosan kirekesztik ezt? Egy ideig kerültük ezt a témát, aztán egy idő után szándékosan kizártuk a műsorból, de itt kifejezetten a pártpolitikai beszélgetéseket hagyjuk ki, mégpedig azért, mert én általában ilyen problémacentrikusan gondolkozom. Tehát most például beszéltünk erről az új törvényről. Beszéltek erről? Erről az új törvényről beszéltünk. Erről a KUS törvényről? Vagy hogy mondják, átláthatósági? Pontosan. Erről beszéltünk most, és erről alkottunk véleményt. Mert én úgy gondolom, hogy ez például egy olyan dolog, ami nekem nem fér bele az én gondolkodásmódomba, és engem nem érdekel, hogy ki mondta, ki találta, ki milyen színű volt. Az ellenvéleményének adott hangot? Hát tehát, hogy ez egy nagyon rossz törvény? Igen, hogy én azt gondolom, hogy ez, tehát hogyha én nem tudom, tehát én soha nem hittem abban, és ezt nagyon sokszor következetesen mondtam a közönségnek minden témakörben, hogy igenis meg kell hallgatni minden álláspontot, mert akkor különben honnan tudja, mit utálok, hogyha nem létezik. És így nem tudom, nekem ez egy ilyen utolsó vonal a homokban, hogy én igenis tudnom kell, azoknak is létezniük kell, azoknak is beszélniük kell, akiket nem kedvelek, vagy akiknek nem értek egyet a véleményével, és ez nekem egy olyan dolog, és ezekről szívesen beszélek, amik problémákról beszélek. És ezt elmondta? Ez alapján az emberek arra következtetnek, ha nem értek egyet ezzel, akkor tudja, hova tartozom. Akkor ön nem fideszes. És akkor mondjuk például, és én akkor mindennel egyetértek, amivel azok, akik nem azok. Csak az a baj, én nem gondolom azt, hogy az emberek ilyen bináris bolondok. Ez én hívám. Hanem arra gondolok, hogy problémánként változhat a véleményem. És nem tudok így beszélgetni. Mert azonnal felkerül a címke a fejemre, ha egy témával kapcsolatban van egy véleményem. És ezeket megbolondulok ezt. Ilyenkor nem fogalmazódik meg önben vagy önökben a közönségféltés? Tehát, hogy elveszítik közönségük egy részét, jelentős részét esetleg? Én nem ettől félek. Én attól félek, mert ilyen volt már párszor, hogy egyszer csak azon kapom magam, hogy olyannak gondolnak az emberek, amilyen nem vagyok. És az nem mindegy, hogy tekintetben, tehát politikai nézeteit tekintve milyennek gondolják? Biztosan tudja azt, hogy ha a bal oldalra tartozik, akkor a jobb oldal nem szereti. Ha a jobb oldalra tartozik, akkor a bal oldal nem szereti. Ha középen tartózkodik, akkor mindkét oldal utálja, mert ettől balra van, ettől meg jobbra. Középen lenni a legrosszabb. De sok közéleti kérdéssel nem foglalkoznak. Nem. Azt jól vettem észre, ugye? Nem. És pont ilyen megfontolásból. Pontosan. Igen, pont ebből a megfontolásból, és ezzel amúgy sok esetben rosszabbat teszünk, mint ha beszélnénk róla. Egyébként igen, ezzel találkoztunk. Pont ezt akarom mondani, hogy azért ez az internetes működés már csak a műfajból adódó sajátosságok miatt is, mintha azért nem tűrné ezt a kényszersemlegességet. Nem tudjuk, hogy mi a jó hozzáállás, ezért próbálkozunk bizonyos módokon. De itt nem arról van szó, hogy az emberek nincs véleménye, nem arról van szó, hogy szégyelni a véleményét, vagy a közönségét feltenni, hanem egész egyszerűen úgy érzem, mint hogyha az ember vizet fogna, hogy kicsúszik az ujjam közül. Kerül a homlokomra egy címke. Hogy akkor mindent értek. Viszont. Eddig megúszták címkétlenül? Nem. És volt is, hogy ezt akarom elmesélni, hogy volt egy olyan időszak, egy nagyon furcsa dolog volt, hogy a megafonosok felhasználták a videónkat. Erre rögtön reagáltunk, és levetettük velük, ahogy csak lehetett. De mit csináltak a megafonosok? Beszéltünk a libernyákokról. Nem, a belpestiek. A belpestiek. Amit mi Debrecenből úgy használunk, hogy a fővárosiak. Nem politikai töltete van, és akkor ők ebből összenyestek szépen valami. Igen, és valami politikus lehúztak, és összevágták a happy hour-t. Teljesen mindegy, tényleg borzasztó tartalom volt, levetettük velük nagy nehezen, és akkor lettünk liberálisok. Teljesen liberális baloldaliak. És aztán pedig ugyanez megtörtént a Tisza párttal, amikor szintén felhasználták a videónkat egy az egybe, egy részletet kivágtak, engedélyünk nélkül, és akkor meg fideszesek lettünk. Szóval, hogy... De ez a kettő egy éven belül történt egymáshoz képest. Tehát éppen amerről a szél fúj. Tehát, hogy az a baj, nincs ráhatásunk ezekre a dolgokra, mert nyilván nem tudjuk elkerülni ezeket a témákat, és én megértem a közönségből azokat az embereket, akiket bosszant,
hogy nem beszélünk erről, és azokat is megértem, hogy amikor zajlik valami az országban, akkor azzal, hogy nem beszélünk róla, mi egyetértésünket, vagy nem egyetértésünket fejez meg, hogy a hallgatás beleegyezés, azokat is megértem. Eszköztelenek vagyunk, legalábbis úgy érezzük. De akkor azt kérdezem, hogy mit gondolnak a tartalomkészítők társadalmi felelősségéről? Szerintem van felelősségük a tartalomgyártóknak, de én úgy gondolom, hogy a közéleti kérdésekkel kapcsolatban vannak olyan tartalomgyártók, akik szerintem már bebizonyították a közönségnek, hogy jó rálátásuk van a világra, az abban történő dolgokra, tájékozottak. És kire gondol? Akik mondjuk például politikával foglalkoznak, vagy közélettel. Nem Partizán? A Partizánnal kapcsolatban szerintem ott azért fontos az ő szerepük, mert amellett, hogy beszélnek egyébként politikáról, én nem annak vagyok egyébként a legnagyobb élvezője, nagyon sok ismeretterjesztő anyag készül az ő részükről, ami szerintem tök jó. Meg működik. De hogyha én tehát arra vagyok kíváncsi, hogy valaki adjon irányt annak, hogy én mit gondoljak, akkor előbb keresem ott, mint egy délutáni streamben, miközben éppen szerencsétlenkedek, hogy démonokat gyújtogatok egy videójátékban. De én magunkat soha nem tartottam egy ilyen referenciapontnak. Tehát az, hogy kíváncsiságból érdekel valakit, hogy mit gondolunk valamiről, azt értem. De az, hogy nekem felelősségem lenne az alapján, amilyen tartalmakat csinálok, hogy merre vigyem az embereket, én ezt nem érzem. Ez nem kibúvó a felelősség alól? Ez hangozhat úgy. Én nem tudok más tenni, mint őszintén azt mondom, hogy én így gondolom. Saját politikai preferenciájukat sem fejezték ki soha? Szerintem nem. Nem. Én nem tudom magamra azt mondani, hogy én egy konzervatív gondolkodású ember vagyok. Azt sem tudom mondani egyébként, és ez rád is vonatkozik, hogy te egy liberális gondolkodású ember vagy. Vannak dolgok, amikkel kapcsolatban így gondolkodom, és vannak, amikben úgy. És borzasztó primitívnek találom, amikor valakit egy bizonyos kérdéssel kapcsolatos véleménye miatt így beskatujáznak onnantól kezdve, és kész. Ez egyszerűen olyan érzés, mint hogy a kutyaszarba léptem volna, és nem tudnám leszedni. Ha már a közönséget vesézgetjük, mit jelent az önök számára a hírnév, a nyilvánosság? Nekem nem esik nehezemre interaktálni az emberekkel az utcán, ha egyedül vagyok. Akkor nincsenek gondjaim. Családdal már kényelmetlenebb a helyzet. Barátokkal is kényelmetlen helyzet. Gyakran megszólítják, gyakran mutogatnak önre? Igen. De hát ez most ilyen. De mondom, engem nem zavar, meg én örülök neki, csak elrontja a másoknak a élményét, napját, attól függ, hogy milyen hosszan tart. Ez egy nagyon furcsa érzés volt, főleg eleinte, legalábbis nekem nagyon az volt. Tehát úgy éreztem, hogy kicsit ez a... Mi is az a szindróma? Impostor szindróma. Na, az maximálisan előjött bennem. Tehát, hogy videókat vágok, vagy csinálunk, és akkor megállítanak az utcán, elképesztő furcsa érzés volt, de amúgy így hozzászoktam ehhez a dologhoz. A nagymamámat például bevittem a kórházba, a sürgősségire, és akkor az ápolók kértek tőlem közös képet, én meg így mondtam nekik, hogy hát most épp a mamámért aggódom, de jó, akkor csináljunk egy képet. De jó. De csináltam velük egy képet, persze csak, na, ezek kellemetlen szituációk, igen. Nekünk a közönségünk és az ismertségünk olyan gyorsan nőtt, hogy nekünk közben annyi mindent kellett csinálni, hogy ez így, tehát soha nem álltunk meg, és lapogattuk egymás vállát, hogy na ez igen, mennyien voltak. Mert soha, tehát mindig ez a végkimerülés, még tartalom, még csináljuk. Nem volt idejük az öntöménezésre. Pontosan, nem. És emiatt én mai napig, és ezt a közönség látja rajtam, én ugyanolyan frusztrált vagyok, én csak csinálom, amit kell. Engem nem érdekel, hogy milyen hatása van, vagy hányan nézik meg akkor, amikor csinálom. Jó, persze utólag ugye megnézi ezt az ember, de hogy én nem azzal a tudattal csinálom, hogy figyeljetek, most én beszélek. Nincs ilyen. Nagyon maximalisták vagyunk amúgy. Azt például valahonnan tudják, hogy követőik mennyire ragaszkodnak a kettősükhöz? Tehát ha adott esetben előállna az, hogy egyikük vagy másikuk mondjuk visszavonul. A kettőshöz ragaszkodnak. Ez látszik azokon a kontenteken, amikben ketten vagyunk, meg azokban, ami nem. Vannak olyan nézőink, akik csak azokat a tartalmakat nézik meg, amiben Pisti van. Vannak olyanok is, akik csak azt nézik, amiben én. Igen. Tehát, hogy van ilyen. Tehát biztos működne. Működhetne. De azt szerintem kimondhatjuk, hogy mai napig azokat szeretik a legjobban, amit mindketten benne vagy. Ez biztos. Na most ebben a mai világban ugye a több lábon állás ilyen alapfeltétel, mert akkor annyira bizonytalan. A saját cégükön kívül fektettek vagy fektetnek-e bármi másba? Egyelőre nincs ilyen. Tehát minden pénzt visszaforgatnak a VR cégbe? Így van, tehát annak a cégnek a tulajdonában van minden, amit csinálunk. Nyilván nem lenne rossz ötlet,
ugye foglalkozni más dolgokkal is, hogy az embernek legyen B-terve, tehát egyelőre én nem látom ennek a lehetőségét, hogy erre bárkinek lenne kapacitása, hogy most foglalkozzunk befektetésekkel, vagy mit tudom én ilyen dolgokkal. Ugye mi nagyon sokat költünk olyan dolgokra, amire mások nem költenek, hanem bérelnek. Tehát nálunk van egy ilyen birtoklási őrület, tehát mi nem, általában mi mindig igyekeztünk, ugye igényesek voltunk a tartalmunkra az elejétől fogva, hogy a lehetőségeinkhez mérten a lehető legjobb eszközöket használjuk, jó legyen a képminőség, jó legyen a hangminőség, stb. És mi ezekkel az eszközökkel rendelkezünk. Tehát a kamerák. Tehát megvettek mindent? Mindent, semmi nincs bérelve. Szponzor nem is adott semmit? Nem. Semmilyen. Technikai cuccban semmilyen nincsen. Tehát a reggeli műsornak van egy setupja, mint hogy itt az ön stúdiójában is van. A podcast az egy másik. Csak át kell ülni. Nem pakolunk kamerát, nem pakolunk lámpát. Oda is teljes technika van? Teljes technika. Mindenhová. A tech részre, a videójátékos részre, pont azért, mert annak idején rettető sok időt töltöttünk pakolással. Tehát mi ezekre fordítunk nagyon nagy összegeket, és ezeken gondolkozni se szoktunk, hogy most akkor fordítsunk erre, vagy nem, mert ez az, amit csinálunk. Nagyon nagy energiánkba telt ugye az, hogy az irodát megvegyük, kétszer is kellett költözzünk, nem akartuk, hogy ez a dolog bármi bizonytalanságot, se a setupokat tekintve, se így a gondolkodásmódot tekintve gondot jelentsen, hanem legyen egy biztos alap. Tehát inkább ezekkel a dolgokkal foglalkozunk, ezeket tudjuk felmutatni, próbálunk utat törni, abból a szempontból, hogy próbálkozunk általában a legnagyobb felbontású, legjobb dolgokkal, ezt a nézők amúgy értékelik, hogyha bejön egy új technológia, akkor azonnal összedobáljuk az összes tudat, ami van valami olyan gépet építeni, ami kibírja, és kipróbálni egyből, hogy működik-e. Tehát ez a vágy megvan bennünk, hogy próbáljuk a lehető legjobbat csinálni, és ez sokba kerül nagyon. Jó, de azért ennyi munka nyomán előállt ilyen sok pénz, a saját életüket kényelmesebbé tette? Persze. Nem kell foglalkozni a gondokkal, amiket az anyagiak szülnek. Engem soha nem motivált a pénz, mióta csináljuk, soha. És egész egyszerűen csak egy biztonságot ad. De nincsenek rajta ilyen sok pénz mellett mondjuk a Ferrari vagy Maserati előfizetők várólistáján? Nem vagyunk ott. Nem? Hát Sándor, azért ahhoz több pénz kellene, hogy mit ilyen dolgokat csináljunk. Nem vagyunk semmi ilyen jellegű luxus életszínvonal nincsen. Azok után, hogy tényleg el vagyunk rendezve jelen állapotunkban, tehát, hogy éljük az életünket, az már egy olyan dolog, aminél nagyon sokkal túl vágyni nem kell, aztán ha lesz. Mi a legnagyobb luxus az életükben? Szerintem az első pont, tehát ami az első volt, tehát nem is az, hogy az első, csak az első ilyen meghökkenés volt, szerintem is így nem gondoltam volna én, hogy ez valaha létrejön, hogy egyszer új kocsit veszünk. Na igen. Tehát ez soha. Tehát az életben. A családom, ahogy felnőttem, nem is ismertem olyanokat, akik olyan vettek autót. És magának egyszer csak tellett rá. És vettünk annak idején. És bementünk, és vettünk egy új autót, és gyűltünk, hogy buh. Amúgy én is ezt mondtam volna az autót. Igen. Tehát az, hogy és az milyen autó volt? Egy Tesla. Az egy Tesla volt. Na, hát azért az már valami. Egy Model 3-as Tesla volt 2019-ben. És az egy olyan dolog volt, hogy így bementünk valahova, mint hogyha banánt venne az ember, vagy nem tudom, és akkor így vettünk egy autót, és én nem gondoltam volna, hogy az én életemben egyszer elkövetkezik. Na. Azon gondolkodtak-e már, hogy mit csinálnának, ha nem létezne most a VR? Szerintem én valószínűleg valamilyen IT-s céget, vagy IT-s cégben dolgoznék, vagy IT-s cégem lenne. Valamelyik a kettő közül. Ez fel. Az biztos. Én nem tudom. Nem tudom, hogy hova sodort volna engem az élet. Az biztos, hogy ugye én amikor eljöttem a hagyományos értelemben munkából, akkor én ugye ilyen telekommunikációs multicégnél dolgoztam, ott egész jól épülgettek a dolgok, de azt tudtam, hogy azt nem fogom tudni a végtelenség sem, megőrülök attól a fajta milliótől. Nem tudom. Valószínűleg megpróbáltam volna olyan helyre menni, ahol engednek beszélni. Ez a kulcs. És olyan sok hely van, vagy kevés? Úgyhogy közben nem okoz munkai ártalmat. Igen, ez nagyon fontos. Van sok hely egyébként ilyen, vagy pedig az értékesítést vittem volna olyan szintig, hogy önállóan tudtam volna foglalkozni, mondjuk, mit tudom én, egy márka forgalmazásával, de akkor sem tudtam volna abba hagyni az értékesítést, mert akkor sem tudtam volna abba hagyni a beszédet.
Nos, ezek a faviccek, kedvenceim, úgyhogy előre én kértem önöket, hogy hozzanak és játszunk egyet. Én is gyűjtöttem néhányat, nem tudom, hogy az én előadói képességem felér az önökével, biztos, hogy nem. Kis türelmet hadd kérjünk, mert meg kell nyitni a fájlt. De ez egy verseny legyen, ugyanúgy önök szokták játszani, tehát hárman egymás ellen. Igen, nem lehet nevetni rajta. A Google Drive-ban. Szerinted ez az? Lehet az is. Elküldöm. Összeszedtünk 10 darabot összesen. Jó. Megpróbálkozunk vele. Nem szabad nevetni, ugye? Tehát ez a lényeg. Meg lehet próbálni, igen. Kőműves Kelemen az ebédnél. Egyél, fiam, anyád már fal. Tudtam, hogy úgy sem fogom kibírni. Jó. Anyád már fal. Mi az? Feldobott piros, és ha leesik, ugat. Mindegy, csak kutyára essen. Jó. Tessék, önök önnek. Pillanat, levegőt veszek. Mondd te, Höni. Mit kér a szőkenő a svéd asztalnál? Tolmácsot. Ezt meg kell érteni, várjál. Mert hogy svéd az asztal. Így jó. Ha elmagyarázás, én csak úgy értem. Oké. Mi a fasír többes száma? Mi? A fák sírtak. Na jó, na jó, na jó, na jó, na jó. Pisti, te jössz? Jövök? Mit jelent a randomizmus? A randomizmus. Mindig mást. Ja, nem szabad nevetni. Hogy jön ki a pap a templomból? Hogy? Ezt annyira bírom magam is, és mindig ilyen naiva. Hogy? Egy gyerek sem tudja megkérdezni. Mintha mi se történt volna. Ó, igen. Okay. De ez is olyan régi, és Igen. Úgy, de amúgy ez a jó bennünk. Az internetről másoltam őket, és De ez egy elfelejtett örökzöldek amúgy. Igen, örökzöldek, abszolút. ezt nem értem. Ezt is az interneten találtam. Magyarázzák meg. Nyuszika megy az erdőben, és egyszer csak fotel. Ez nem értem. De ez egy régi kedvencem. Igen? Hogy igen? Hát ez a lényeg, hogy Semmit nem jelent. Semmit nem jelent. És ugye ezzel röhög az ember, micsoda? Néha az abszurditás humoros. A kollégánk Balázs, aki a reggeli műsorban is szokott lenni, őt gyakorlatilag bármelyikkel meg lehet ölni. Tehát annyira nevet rajtuk. Az olyan vicc, amin mi el sem mosolyodunk, miközben olvassuk tehát az elejét, már olyan vörös, hogy nem lehet ránézni, mert akkor azon röhögök. Legyen még. Miért gyűlölik a politikusok a Trabantot? Nem tudom. Mert kormányváltós. A parasztbácsi bemegy a gazdaboltba, és megkérdezi, van zsák? Nincs zsák. Nincs zsák? Hol? Ez viszont nem ismert. Ez is. Na jöjjön az utolsó. Jó. Mi a kommunista mese vége? Aki nem hiszi, annak utána járnak. Hát ez a legjobb, ez nagyon jó. Ezt még én is értettem. Na jó, hát lassan a végére érünk. Önöknek a jövőre nézve mi a víziójuk? Tehát hogyan látják maguk előtt mondjuk a következő 5 vagy 10 évet? Valószínűleg maradunk ebben a szakmában, csak valószínűleg már egy kicsit megpróbálunk majd a jövőre nézve már, hogy is mondjuk, korban hozzánk illő. Elkezdenek komolyodni tényleg? Egy picit. Teljesen soha. De csak egy picit. Csak egy ilyen picit. Igen. Mert muszáj lesz. Egy idő után muszáj lesz, mert van, ami már nem áll jól, de jó ideje dolgozunk már egy videójátékhoz köthető dolgon, ami konkrétan lehet, hogy most először fogunk belenyúlni abba, hogy milyen lehet is létrehozni egy ilyesmit. Ja, hogy egy új videójátékot szerkesztenének, feltételezem önön magukról, vagy a VR csatornáról. Ez nem tisztázott kérdés, de szerintem ilyen konkrét végcélunk nincs. Van egyáltalán olyan, hogy ezt hány évig lehet csinálni? Hogyha 2013-ban, amikor elkezdtünk, valaki megkérdezte volna tőlem, hogy ezt hány évig fogjuk tudni csinálni,
Én lehet, hogyha valaki azt mondta volna nekem, hogy 10 évig fogjátok ezt csinálni, vagy 12, lehet kinevetem. Tehát, hogy dehogy is, biztos, hogy nem, pedig itt vagyunk. Folyamatos adaptálást igényel ez az egész dolog, ezért nem tudjuk. Tehát, hogy jövőre lehet történik valami, amit hogy megint jól veszünk egy kanyart, lehet, hogy annyira nem. Tehát az a baj, bárcsak olyan lenne. A kiégés veszélye nem fenyegeti önöket? A kiégést nem tudom elkerülni, én legalábbis, ezért megszoktam. Van egy ciklikussága. Egy évben többször kiégek, akkor tudom, hogy más a közérzetem, máshogy csinálom a tartalmakat egy kicsit, de nem tehetek mást. Nem dobhatom fel a papírokat a levegőbe, és léphetek le, hogy nekem elegem van, egy év múlva találkozunk. Nem teszem meg a nézőkkel, nem teszem meg a többiekkel, ezért megszoktam a kiégést, és tudom, hogy vannak időszakaim, amiket át kell vészeljek. Ez adott esetben 1-2 hétig tart, vagy tovább? Van, amikor tovább. De ez nem azt jelenti, hogy olyankor így nem lehet hozzám szólni, vagy ilyesmi, csak ugye az ember érzékenyebb a dolgokra, nehezebben veszi fel a fordulatszámot, meg ilyenek, de mondom, ennek van egy ilyen ciklikussága. Engem nem ér el úgy, hogy kész vége mindennek, hanem egyszerűen beláttam, hogy nem tudok mit csinálni vele. Ez van és kész. Nekem is vannak egyébként ilyen mély pontjaim, mert mindenkinek lennének szerintem, de én azt gondolom, hogy például az idei változtatás, amiről beszéltünk, hogy nem lesz annyi élő műsorunk, az ezen fog segíteni. És ezért is hoztuk meg ezt a döntést. Mert ugye Pisti gyakorlatilag tényleg 5-6 órát van kamera előtt, minden nap élőben, az nagyon kiégeti az embert. Miért nem élnek a szünetelés luxusával? Ez egy olyan műfaj, amit csinálunk, ahol nem engedhetjük meg magunknak, hogy szüneteltessük ezt a dolgot. Tehát, hogy olyan elvárások vannak a nézőink felől, hogy szerintem nagyon hamar tönkre is menne az egész, amit csinálunk. Hogyha kihagynának 1-2 hónapot mondjuk minden évben? Igen. Olyan gyors az internet, emberek jönnek-mennek, tartalmak jönnek-mennek, az emberek darálják a kontentet, arra sem emlékeznek, hogy egy órával ezelőtt mit néztek, és ez nem negatív, hanem milyen gyors. A tartalomfogyasztás eltűnik a süllyesztőbe az ember pillanatok alatt. Ilyen a természete az internetnek. És azon vajon gondolkodtak-e már, hogy milyen örökséget szeretnének hátrahagyni a magyar digitális kultúrában? Én szeretném, ha úgy látnának minket, hogy nem csak a szerencsén múlt, nem csak mázlink volt mindig, hanem hogy nagyon sokat tettünk ebbe, és nagyon remélem, hogy ez nem példa lesz, hanem tanulság. Különösen a mai fiataloknak, akiknek most vannak azért nagyon furcsa elképzeléseik az életről, hogy teljesen mindegy, hogy milyen lehetőséget kap az ember, vagy a közönségtől, az élettől, vagy a szerencsétől, akkor lesz belőle nagyon nagy dolog, hogyha kidolgozza az ember a belét. Anélkül nem lesz. 5 perc hírnév, de dolgozni kell nagyon sokat. És remélem, hogy ez marad fent utánunk. Nem az, hogy a 2 tejfeles szájú, ami nagyon jól esik egyébként, hogy még mindig azt mondják, hogy a 2 kis 18 éves gamer gyerek, mert néha azért még vannak ilyenek, a szakál nem segít. Érdekes. Én örülök, mert van, aki ugye meglát minket, egy képet rólunk, és akkor ennyi a véleménye. Remélem, nem ez marad meg rólunk, hanem az, hogy nagyon sokat dolgoztunk ezzel. Nagyon érdekes volt megismerkedni így közelről is önökkel. Köszönöm, hogy a kedvünkért idejöttek. Mi köszönjük a meghívást. Tényleg megtisztelő volt itt lenni, és nagyon színvonalas az a műsor továbbra is. Önök csak növelték a műsornak a színvonalát. Én nem szoktam nagyon izgulni, de kicsit most izgultam. Egyszer biztos össze fogom számolni azt, hogy mennyit ültem élőben. De komolyan, ez jó végszó. De már csak kíváncsiságból is, hogy hány órát összesen. Mert biztos, hogy sokat. Sok éve megy ez már. Nem tudom, hogy ez jelente bármit is. A The VR csatorna 2 képernyősével, Fábián Istvánnal és Komzsik Jánossal beszélgettem, abból az alkalomból, hogy a Forbes magazin 2023-ban, 2024-ben és az idén, 2025-ben is a VR csapatát találta a legértékesebb magyar influencereknek. Aki pedig szeretne például ilyen könnyedebb, ehhez hasonló beszélgetéseket is hallani, látni a jövőben nálunk, nem csak nagyon komoly tartalmakat, kérjük támogassa ezért is műsorkészítésünket. Ez számtalan kreatív módon meg lehet tenni, például itt a képernyőnk alatt kissé jobbra a köszönet gombra kattintva egyet, vagy a donabli.com-on magyar nyelven lehet rendszeres támogatást nyújtani a folyamatos podcast készítéshez, vagy a patreon.com-on is a Friderikus Podcast oldalát felkeresve van lehetőség munkavégzésünk támogatására.
Továbbá a képernyőnk alatt a tartalomismertetőt követően a támogathatóság egyéb módozatait is részletesen leírtuk, tehát ott olvashatják. Köszönjük, ha akármilyen módon támogatják podcast készítésünket. Még kérek 1-2 perc szürelmet a folytatásig. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. Annyira szeretlek, hogy ehetsz a popcornomból. Újabb friss műsorral legközelebb 2 hét múlva, június 19-én jövünk, de addig ajánlom megtekintésre meg annyi korábbi podcastünket, például a romlás és pusztítás korszakáról, azaz jelenkorunk anomáliáiról, Teket Péter történésszel, jogásszal, újságíróval, vagy Ezbíró Zoltán Oroszország szakértő általános helyzetelemzését az oroszországi helyzetről és a világ kétségbeejtő kilátásairól. De ajánlhatom azoknak, akik lemaradtak az utcai kanapénkról, hogy nézzék meg közel 100 perces felvételünket, ami pár héttel ezelőtt készült. Köztereken helyeztünk el egy kanapét, állólámpát, kis asztalt, rajta még aranyhalakkal is, amolyan nappali félét, és egy-egy alkalmi beszélgetésekhez témákat kínáló kereket megforgatva arra járó emberekkel váltottam szót sorsukról, vagy az őket foglalkoztató hétköznapi ügyekről, bajokról és örömökről. De ajánlhatom Buda Péter nemzetbiztonsági szakértővel az ugyancsak néhány hete készített podcastünket is, a Trump nyomán felfordult világról. Mindezek mellett pedig egykori televíziós tevékenységem számos munkadarabja is ott sorakozik YouTube oldalunkon, szám szerint 341 archívanyag, amik ugyancsak érdemesek a megtekintésre. És akkor jövünk friss tartalommal, új beszélgetéssel mához 2 hétre, június 19-én csütörtökön este 8 órakor is.